I wanna be where the people are. I wanna see them dancing, walking around on those what's the word? Feet. Az első animációs rajzfilmet a francia Émile Cohl készítette 1908-ban Fantasmagorie címmel. Az 1914-es Gertie the Dinosaur Winsor McKay-től volt az egyik első sikeres animációs film. Ezt tartják az első igazi képviselőinek a karakterközpontú animációnak. Az 1930-as és 60-as években nagy számban készültek filmszínházakban bemutatott animációs filmek, amiket általában a játékfilmek előtt vetítettek. MGM, Disney, Paramount és a Warner Brothers voltak a legnagyobb 5-10 perces rajzfilm készítők. És hogy mi is az az animáció? Egy olyan filmkészítési technika, amely a rajzok ábráknak a kockázásával egymástól kismértékben eltérő képkockák sorozatából összeálló történés. A figura ilyenkor megelevenedik, élni látszik, legalábbis ezt az illúziót kelti a nézőben. Az animációs filmeknek nagyon sok változata létezik, a filmrajzolástól kezdve a homokkal rajzoláson át. A számítógép segítségével az animáció egyre közelebb jut a létező lények mozgatásához. Az ehhez szükséges virtuális eszközök a hang, kép és a térhatás, de az interaktivitás is lehetséges. Napjainkban már a számítógéppel készített animációk vették át az uralmat, de az egyes nagy filmiparok, mint például a Disney, mai napig a kockáról kockára rajzolást használja, amit miután elkészítenek, természetesen átfuttatnak bizonyos számítógép teszteken, de lényegében a meserajzolás tölt be nagy szerepet. Mind a két fajta technika rengeteg időbe telik, míg elkészül, és akkor még nem is beszéltünk az alászinkronizálásokról és az egyéb nagy hangeffektekről, amiket a film alá kell rakni, hogy hatásos és életszerű legyen.